Jó napot kívánok! Tisztelettel köszöntöm Önöket! Nagy tisztelettel köszöntöm kedves barátomat, Wang Yi miniszter urat, aki most már több mint 10 évvel ezelőtt járt itt először. Ez a 24. személyes találkozónk, amióta hivatalban vagyunk. Megtisztelő számomra, miniszter úr, hogy az idei esztendőben az első európai utad ide vezetett Budapestre, ide vezetett Magyarországra. Kétségtelenül egy különleges időszakban élünk, amikor egy új világrend alakul ki a szemünk láttára. Mi úgy látjuk, hogy ennek az új világrendnek a kialakulásában Kínának rendkívül fontos szerepe van. És ez a fontos kínai szerep felértékeli Magyarország és Kína közötti minden körülményre kiterjedő, átfogó stratégiai partnerséget. Magyarország nagyon sokat profitált a Kínával való együttműködésből. 2025 sorozatban a harmadik olyan év volt, amikor Kínából érkezett a legtöbb beruházás Magyarországra. Ezek a beruházások rendre hozzájárulnak a magyar gazdaság modernizálásához, a magyar gazdaság megerősödéséhez, egy olyan időszakban, amikor a világ válságról válságra bukdácsol. A tavalyi évben újra Magyarország volt a kínai vállalatok első számú beruházási célpontja. Jó hír, hogy az idei esztendőben a BYD és a CATL is elkezdi a termelést. Ezzel hozzájárul ahhoz, hogy Magyarország az új elektromos autóipar európai éllovasa legyen. Kína hozzájárul ahhoz is, hogy a közép-európai regionális összeköttetéseket fejlesszük. Az idei esztendő végén, február 27-én megindul a teherforgalom a Belgrádot Budapesttel összekötő vasútvonalon, amelynek építésében mind a technológiai, mind a pénzügyi oldalon Kína és a kínai vállalatok részt vettek. Március 14-től pedig megindul a személyszállítás is. Budapest és Belgrád között 2 óránként 160 km/h sebességgel fognak közlekedni a nemzetközi gyorsvonatok, napi 2-szer összekötve Belgrádot Budapesten keresztül Béccsel is. Megállapodást kötöttünk arról, hogy az eddigi heti 42 légijárat helyett 77 légijárat fogja összekötni Budapestet a nagy kínai városokkal, 35 személyszállító, 42 teherszállító járat formájában. Természetesen a miniszter úrral áttekintettük Európa és a világ biztonsági helyzetét is. Magyarország büszke arra, hogy Kínával közösen tagja az ENSZ-ben a béke barátai csoportnak. Hálásak vagyunk a kínai kormánynak a békeerőfeszítéseiért. Hálásak vagyunk azért, hogy a kínai kormány a béke mellett áll ki Ukrajnában. Tájékoztattam a miniszter urat arról, hogy sajnos az európaiak folyamatosan aláássák a béketörekvéseket. A
A napokban egy 5 pontos Zelenszky terv került nyilvánosságra, amely egy nyilvánvaló koalíciót mutat Brüsszel és Kijev között, amelynek értelmében Európa továbbra is fegyvereket akar szállítani Ukrajnába, továbbra is pénzt akar küldeni Ukrajnának, és továbbra is fel akarja venni Ukrajnát az Európai Unióba. Tájékoztatta a miniszter urat, hogy mindezeket Magyarország szuverén nemzeti kormánya ellenzi. Mi magyarok a béke mellett állunk ki, és a mi érdekeinkkel élesen ellentétes mind a háború folytatása, mind pedig Ukrajna Európai Uniós tagsága. Végezetül pedig nagy örömmel üdvözöltem a kínai-amerikai párbeszéd folyamatosságát. Magyarország számára mind biztonsági, mind gazdasági szempontból kiemelt jelentősége van a kínai-amerikai kapcsolatok stabilitásának, hiszen a két legfőbb Európán kívüli beruházási, gazdasági és kereskedelmi partnerünkről beszélünk. Ezért örülünk annak, hogy egy stabilitást sikerült elérni az amerikai-kínai kapcsolatokban is, ez Magyarország számára is jó hír. Tisztelt újságírók, jó napot kívánok! Nagyon örülök, hogy itt lehetek Magyarországon. Minden alkalommal, amikor ide jövök, megérzem a magyar lakosság szíves látását, barátságát. Jövőre ünnepeljük hamarosan a ló évét, és a ló a kínai kultúrában nagyon fontos szerepet tölt be, a fejlődést, a stabilitást, az ellenálló képességet. A magyar barátaimnak szeretnék ezennel sok boldogságot, jó egészséget kívánni a ló évére. Kína és Magyarország barátságai már hagyományos. Több mint 70 éve tartjuk a kapcsolatainkat, és mindig a kölcsönös tisztelet, az egyenlőség és a kölcsönös előnyök alapján dolgozunk. Jó példát mutatunk a nemzetközi együttműködés számára. A magyar partnerünk minden körülmények között kitartó stratégiai partnerünk. A mostani látogatásom a magyar barátság együttműködése érdekét szolgálja. Nemrégiben a jó barátommal, Szijjártó külügyminiszter úrral folytattam tárgyalásokat, és sok téren azonos álláspontra jutottunk. A két ország fejlődése elé bizalommal tekintünk. A jövőben nézve pedig a két fél folyamatosan kell, hogy kölcsönös pontokat alakítson ki. Először is stabilizálni kell a kölcsönös bizalmat, a magas színvonalú bizalmat kell biztosítani. A két fél vezetője a stratégiai bizalmat el kell, hogy mélyítse, és a kínai fél nagyon nagyra értékeli a magyar félnek azt, hogy mindig is az egy Kína elvet támogatta, és védi az ország szuverenitását és biztonságos fejlődését, és Magyarország a saját adottságainak megfelelő fejlődési utat járja. Ezen kívül pedig kölcsönösen el kell mélyítenünk az együttműködésünket, magas színvonalú együttműködést. A két fél tovább erősíti az egyövezet együtt közös építését, illetve támogatják a keleti nyitás politikáját, és ennek keretében megvalósuló Budapest-Belgrád vasútvonal mihamarabbi elindulását. Magyarország Európában nagyon sok kínai céget vonzott, a legfontosabb beruházási célország lett a kínai cégek számára. Hisszük, hogy Magyarország a kínai cégeknek további, még előnyösebb üzleti környezetet biztosít és szakpolitikai támogatást. Kína folytatja a magas színvonalú nyitását a világ minden országával,
közösen kíván fejlődésbe. Szívesen látjuk a magyar felet, hogy szálljon fel erre a gyorsvasútra, ami a fejlődés felé vezet, és újabb együttműködési területeket hozzunk létre a kölcsönös előnyök elve alapján. Ezen kívül fontos, hogy a két fél a két nép közötti megismerést támogassa. Nemrégiben Magyarország megalapította a 7. Konfuciusz Intézetét, amely a barátság jó hídja a két fél között. Kína pedig egyoldalú vízummentességi politikát biztosít a magyar félnek, a két fél közötti személyszállító repülőjegyek heti több mint 20 működik. Szívesen látjuk, hogy még több magyar barátunk használja ki ezt a lehetőséget, jöjjön el Kínába, személyesen érezze meg, hogy milyen különleges igyekezeteket tesz Kína a fejlődése érdekében. Ezen kívül pedig mindkét fél támogatja a kínai uniós közös fejlődést, és a nézetkülönbségek elsimítását. A Kína Európára lehetőségként, nem veszélyként tekint, partnerként tekint rá, nem ellenfélként. Szívesen látjuk, hogy Magyarország továbbra is folytatja azt a politikáját, amely határozottan támogatja Kína és az Európai Unió kapcsolatainak egészséges fejlődését, hiszen ez felel meg mindkét fél lakóinak érdekeinek. Jelenleg a világban évszázados nagy változások zajlanak, nagyon sok a turbulencia, és ha ezt fenntartjuk, akkor ebből nincsen kiút. Ezért fontos, hogy igazi multipolarizmus legyen. Ez a megfelelő, a helyes választás. Xi elnök úr felvetette a globális kormányzás kezdeményezését, amely az együttműködést támogatja. Mi szívesen dolgozunk Magyarországgal együtt, hogy az ENSZ alapokmánya alapján együtt építsük egy még észszerűbb világot barátommal és a delegációmmal együtt.